gyermekeinknek a zöldségfogyasztása, a gyümölcsfogyasztása nagyon hátrányosan alakult az elmúlt 30-40 évben. Nem nő, hanem egyre csökken, és próbálnak mindenféle megoldást találni erre, hogy hogyan lehetne kedvessé tenni a gyümölcsfogyasztást a gyerekek számára, hogyan lehetne napi rendszeressé tenni, mert hát ezt tudjuk, ugye hát a almában az egészség, ugye mindig ilyeneket rajzolnak az óvodába, de az a heti egy alma, meg egy körte, az ugye nem elég. Ugye az óvoda azt gondolja, hogy a gyerekeknek majd otthon megoldják, otthon azt gondolják, az óvoda megoldja, közben meg senki nem fogja megoldani. És vannak gyerekek, akik borzasztó alacsony mennyiségű gyümölcsfogyasztással képesek napi rendszerességgel létezni. Lehet vele létezni egyébként, csak sokkal másabb életminőségben, tehát más életminőségi lesz annak a gyermeknek. Ezért aztán én azt mondom, lehetőleg minél több friss gyümölcsöt tegyen a gyermek, és lehetőleg egy ilyen flavon kicset. Egy ilyen flavon kicset, amiben 6 g polifenol van, az ő neki kifejlesztett formában. Van benne fekete áfonya, megy, fekete szede, cékla, fekete réviznés, homoktövis, egy nagyon erős flavonoid kombináció, nagyon erős antioxidáns kombináció a gyerekek immunrendszer védelmére többek között. Azok a gyerekek, akik használják ezt a terméket, egyértelműen visszajelzik, hogy jobb az életminőségük, jobb a kedvük, erősebb az immunrendszerük, jobban tudnak fejlődni, ez egész biztos. A 2-es típusú cukorbaj, a gyerekkori elhízás, a nem megfelelő zöldséggyümölcs bevitel között szoros összefüggés van. Azok a gyerekek, akik nem fogyasztanak elég gyümölcsös zöldséget és elhíznak, 16%-kal nagyobb esélyük lesz, hogy 20 éves korban már rossz lesz a cukorbőrbéjük. Ez egész elképesztő szám egyébként. És a sófogyasztás tekintetében is borzasztóan oda kell figyelni, mert ahogy kialakul nekik az ízérzésük, ugye, hogy sósakat akarnak enni, akkor egész életükben sósat fognak enni, sokkal hamarabb jön a vérnyomás és a stroke. Ez is összefüggés mutat. Tehát ennyi sót, amit felhasználnak, nem szabad. Tehát sózott chipsek, meg ilyenekre gondoljanak például, inkább szeljenek föl 2 almát annak a gyermeknek, ne adjanak neki sós chipset, és amikor hívogat minket a gyorséttermi étkezde, akkor mindig jusson eszükbe az a sok-sok transzsírsav, ami abban benne van, félelmetes mennyiségű, számunkra nem felhasználható zsírsav van benne, ami becsapja a membránjainkat, bekerül a sejtbe, és ezek nagyon fontos funkciókat látnak el, többek között ez adja a sejtburkát. Ha ez bekerül oda, akkor egy csomó dolog úgy félrevezetődik és kisiplik. Gyulladásos folyamatok jönnek létre. Ne adjunk transzsírsavat senkinek a szájába, nekem az a véleményem tilos. Tehát ha ezt meg tudja tenni, nézze meg, miben van transzsírsav, azt tessék kiküszöbölni az étrendjéből. Kérem szépen, komolyan. Na most csak arra gondoljon például, hogy mibe sütik ki a krumplit. Maga olajba sütik ki, igen. És a gyorséttermekben mibe sütik ki? Öreg olajba. Nem olajba, nem napraforgó olajba sütik ki. Pálmaolaj, meg mi szokott még lenni? Pálma zsírban, nem? Ugye? Teljesen más az égéstermék, tehát nem szabad, el kell gondolkodni ezen, hogy vajon szeretném ezeket a transzsírsavakat beletenni a gyerekem szervezetébe, ne tegyék bele. Inkább vágjanak le neki egy házilag elkészített sonkából, mit tudom én, meg hasonlót. Régen is ezt tették a gyerekek. Inkább egyen meg a gyerek egy zsíros kenyeret paprikával, paradicsommal, mint hogy gyorsétterembe menjen, komolyan mondom. Tehát még ilyen gyorsétterem mondjuk nincs, hogy paprika, paradicsom, zsíros kenyeret, de lehet, hogy ilyet kéne bevezetni. Na most ugye ez a mi életkorunkban nem így volt. Most ezt szembesülni kell ezzel, tehát borzasztó sok a gyorsétterem, kedvező illatok, stb. A Fornetti világa szintén transzsírsavat tartalmaz. Tehát emberek olyan szívesen állnak sorba a Fornettiért, és tudják, én azt hiányolom, hogy nincsenek ilyen bódék, hogy felszeretett gyümölcsöt adnának. És mediterrán országunkban lehet ilyet látni, hogy csuporba lehet venni a gyümölcsöt, ugye dinnyét, milyen jól néz az ki, nem? És nem izét esznek, Fornettit esznek, hanem felszeretett, feldarabolt gyümölcsöt eszünk csuporból, nem? Hát ezt is lehet, nekem mindegy, mit csinál, flavont teszik, vagy azt teszik, tehát mindent megtehet, csak ilyeneket csináljon. Tehát lepje meg az életét, a szervezetét naponta ilyenekkel. Vigyen be magával a felvágott gyümölcsöt, zöldséget, az étkezése mellé, a délutáni uzsonna ebből teljen, és mindig egyen hozzá egy kis flavont. Meg fogja látni, fog változni az emésztése, fog változni az emésztési ritmusa, fog változni a közérzete, egy csomó minden. Jó? És a folyadékbevitel, tehát nagyon fontos, a megfelelő folyadékbevitel, napi 2 liter folyadékot kötelező meginni. Ha nem issza meg, akkor sajnos előbb-utóbb a vese lelassult, és észrevétlenül tönkre tud menni, vigyázzanak erre, mert tényleg észrevétlenül megy tönkre. Tehát te minden nap 2 liter folyadékot be kell tenni,
Ha nem tesszük meg, az anyagcsere méregtelenítése zavart szenved. Tudnék, mi úgy méregtelenítünk, hogy átmossuk, centrifugálunk, aztán kiürítjük, ugye? Na most, ha ez egy sűrű dolog, egy ideig megcsinálja a szervezet, egy idő után nem, tehát erre nem 2 liter folyadék, megfelelő zöldségfogyasztás, ilyeneket kell csinálni. Szerintem ezek teljesíthető dolgok, nem? És akkor még nem tartottunk ott, hogy azért a gyerekünknek mit fogunk adni. Hát itt van Kitty, 6 éves kisóvodás, a szülők imádják, az egész család imádja, mindenki ő érte van szinte, és lehet, hogy egy ilyen kislánynak hamarabb megtervezik, hogy milyen MP4-et fognak venni, mint hogy megtervezzék az egészségét vagy a gyümölcsfogyasztását. Értik? Tehát nagyon fontos, hogy gyerekeknek következetes egészségtervezés. Sport, táplálkozás, gyümölcsfogyasztás, szellemi táplálék, nem? Zene, ezeket mind szoktuk, nem? Elvárható dolgok. Tehát ezek alapvető dolgok, de a táplálkozást nem tervezzük meg. Azt valahogy hagyjuk úgy kiesni a kezünkbe, nem szabad. Vegyék vissza az irányítást, és ha más nem, vigyenek Kitset a gyermeknek, higgyék el, nem fogják megbánni, ezt a terméket használják. Úgyhogy Kittynek adjunk Kitset szerintem. Ha ő is abban a cipőben jár, mint a magyar gyermekek többsége, akik körülbelül a 150, ő nekik mondjuk 130 kg gyümölcsöt kéne 120-at elfogyasztani, ehhez éves szinten 8-9 kg-ot fogyasztanak el. 10%-át fogyasztják el a szükségletüknek. Nem rossz, mi? Chipsben nem ilyen rossz az arány egyébként, meg Coca-Cola termékből sem. És a gyorséttermi kajádák sem panaszkodnak, hogy ez a büdös gyerek már megint csak a 10%-át ette meg a hamburgerének, nem? Szerintem elégedettek a gyorséttermi láncok a fogyasztással, nem véletlenül szaporodnak és vannak. Tehát, érték? Tehát én azt gondolom, meg kéne változtatni az arányokat, szerintem a hamburger fogyasztás legyen 10%-os, nem? És mérgelődjenek a gyorséttermek, és a gyümölcs fogyasztás meg menjen föl 100%-ra, nem? Hát nekem volt szülő, aki büszke volt, hogy a Coca-Colából a gyerek megissza napi 1,5 litert, milyen ügyes, ugye? A foszforsavat itatnak a gyerekkel. Tehát én nem is értem meg, hogy mit keres még egyébként a Coca-Cola bent a táplálékaink között, mert ez egy foszforsav. Foszforvízbe kiüríti a kálciumot. Élettani, irracionális dolog, amit csinálunk. Hát jó, megisszuk. Eredetileg tudja, mi volt a Coca-Cola? Kábítószer, kokain volt benne, és 1902-ben az Egyesült Államokban még csináltak kokainból még a gyerekeknek kőgéscsillapító port is, gyógyszerként. Csak 905-re annyi kábítószer élvező lett Amerikában, hogy be kell tiltani, ugye, mert rájöttek azok, akik hogy kőgéscsillapító porból lehet csinálni egy kicsit többet, és akkor, tehát értik, a koka az abból van. Na most ezt kivették belőle, azt raktak hozzá foszforsavat, meg valami nem tudom mit, ilyeneket irracionális dolog. Hát mennyivel jobb lenne egy friss gyümölcslevet zöldséget adni a gyereknek, nem? Hogy adjanak egy pohár csapvizet oda neki. Hát most annyira fontos az a Coca-Cola. És higgyék el, én Coca-Colát még panaszkodni nem láttam ebbe az országban. Kiállt már a Coca-Cola vezető, hogy hónap után kiköltözünk Magyarországon, ennyire kevesen fogyasztanak Coca-Colát? Nem. De a Flavon cég még egy picit panaszkodik egyébként, hogy viszonylag kevesen esznek Flavont. Egy picit panaszkodott múltkor is az elnök. Ugye tolmácsolom, jó, hogy volt panasz. Panaszkodott az OET is, mert fölmérések szerint nagyon kevés gyümölcsöt, zöldséget fogyasztanak a magyar emberek. Jó lenne ezt legalább egy 20%-kal föltornászni. Köszönöm szépen a megtisztelő figyelmüket.